Sziasztok! Egy kevésbé ismert formátum, a DVD audiolemez, bármilyen hihetetlen, a DVD kezdetétől tervben volt, ugyanúgy, mint a DVD RAM. Bár időközben konkurencia is lett. Az a bizonyos konkurencia az SACD volt, így azzal kellett harcba szállnia a vásárlókért. Az SACD-ről már készítettem videót, belinkelem ide. A Sony SACD-je elég nagy kihívást jelentett a DVD audiónak. De mi is ez a DVD audio lemez? A DVD audio célja az volt, hogy egy DVD lemezen hi-fi hangot lehessen tárolni. Mondom azt, hogy hi-fi, de ez attól függ, hogy honnan nézzük a dolgot. Tulajdonképpen a hi-fi jelentheti azt, hogy a teljes hallható tartományt képes a hordozónk tárolni. Ebben az esetben a DVD videó is hi-fi, hiszen a teljes 20 Hz-től 20 kHz-ig hallható tartományban működik a dolog. De vehetjük alapul a tömörítést. Normál esetben tömörített hang van egy DVD lemezen, és nem is nagyon lenne hely egy magasabb minőségű, tömörítetlen hangra. Legalábbis videóanyag mellett. Amennyiben egy stereo WAV van egy videósávhoz, a képnek sokkal jobban tömörítettnek kell lennie, ugyanis a 48 kHz 16 bites tömörítetlen WAV van annyira nagyképű, hogy 1536 kilobit per szekundum adatsebességgel egy teljes film esetében 1,5 GB-ot is elfoglalhat. Így a képre már csak 7000 kilobit per szekundum marad, és ez csak egy hangsáv. Erre próbált megoldást kínálni a DVD audio. A kép helyett a hangot hozta előtérbe, vagyis megtartották a lehető legjobb minőségben. Nem keverendő össze a koncert DVD-kkel vagy klippeket tartalmazó DVD videólemezekkel. Sajnos ezt sokan megteszik, pedig a két dolog teljesen más. A formátum 1999-ben lett befejezve és véglegesítve, de az első lejátszók és lemezek csak 2000-ben jelentek meg. Arra lett kiélezve a DVD audio, hogy a hang foglalhat el nagy helyet a kép vagy videóanyag rovására. Ezt állógépekkel oldották meg. Egy DVD audio lemez el tud indulni ugyanúgy, mint hogyha egy sima CD lenne. Nem kell a tévét se bekapcsolni. A DVD audio formátum anyaga az Audio TS mappában van. Ez a mappa üres vagy nincs a lemezen, amennyiben DVD videóról van szó. Az Audio TS mappában a struktúra a DVD videóhoz hasonlít, de nem WOB, hanem AUB konténerben található az anyag. Linear PCM tömörítetlenül, vagy, és a legtöbb lemez ezt használja, MLP Meridian Lossless Packing formátumban van a hang. Ez tulajdonképpen ugyanúgy PCM hang, de nem teljesen. A PCM veszteségmentesen tömörített PCM hang. A brit Meridian Audio Ltd. Fejlesztette ki 1998 körül, és ugyanaz a struktúra, mint amit a Dolby Atmos vagy a True HD esetében is használnak, de az már egy javított, újabb verzió, és nem kompatibilisek teljesen egymással. Valamint itt más van a csomagban, mint a Dolby Atmos esetében. Itt PCM fájlt tömörít veszteségmentesen, maximum 64 csatornáig tudna fölmenni. Ehhez több technológiát is felhasznál, mint például a bitek mondjuk, hogy arrébb rakása, ami átrendezi az adatsort, hogy ahol kevesebb kell, oda többet használó részekből átrak ezt-azt, majd egy bufferből visszapakol mindent a helyére. A másik lehetősége, hogy a több csatornás hangoknál a közös információkat csak egyszer tárolja, és a többi csatornához már csak a különbségeket menti el. Továbbá hozzáadható a több csatornás hang sztereó lekeverésének a metódusa, tehát mely hang hová kerüljön. Egy harmadik dolog, ami jellemzi, hogy hosszabb azonos biteket nem külön tárolja, hanem összevonja, például 4 darab 1-es bit, 6 darab 0-ás bit. A tömörítés aránya nagyjából 1,5:1. Ez volt az első olyan tömörítő, amelyik valóban helyre tudta állítani az eredeti hang 100%-át. Tehát bitről bitre megegyezik az eredetivel a kimeneten. Minden DVD audio lejátszó tartalmazza az MLP decodert.
Az MLP csomag streamelhető, mert minden minimum 7, de maximum 27 millisekundumban belehelyez egy restart jelet, hogy ez mennyi az állítható a felhasználó által. A decoder érzékeli és elkezdi a kicsomagolást. A hang a DVD audión lehet 44,1, 48, 88,2, 96, 176,4 vagy 192 kHz-es, 16, 20 vagy 24 bites. Monótól az 5.1-ig bármely csatorna kiosztással. A két legnagyobb mintavételezés esetében viszont csak sztereó hangig mehet. Az ok egyszerű, a DVD maximum adatsebessége 10,08 megabit per szekundum, de az adat valós sebessége 9,8 alatt kell, hogy legyen. Ezért az MLP a DVD audión erre van korlátozva. Tehát egy 5.1-es zene maximum 96 kHz, 24 bites tud lenni. És a legtöbb kiadvány vagy ezt, vagy a 88,2 kHz 24 bitest használja. A lemezeken az Advanced Audio logó mindig látható a DVD audio mellett. Bizonyos új lejátszók tudják a DVD audiót is, ilyen például a Sony UBP X800-a, ami SIA CD-t és DVD audiót is tud. Ez pedig a Panasonic S75. Ezt 2005-ben vettem, és akkor vettem hozzá ezt a Queen lemezt is, ami nagyon drága volt, arra emlékszem. Egy érdekesség, hogy a Queen lemez teljesen működik, a Ministry pedig néma az optikai kimeneten, a Sony minden működik. Amiket mutatok közben különféle kiadóktól más-más megközelítést használnak. A Ministry lemeznek van egyrészt az a baja, hogy a Panasonic nem játszotta le az MLP hangját, aztán miközben csináltam a képeket ehhez a videóhoz, kiderült, hogy nem a Pana lejátszóm nem viszi a Ministrynek az MLP hangját, hanem a rákötött erősítő optikai kimeneten. Minden esetre elég furcsa, hogy vajon mi lehet a különbség. Általában a DVD audio lejátszók az Audio TS mappát indítják el alapból, tehát ez indul el automatikusan a beolvasás után. Ennek a lemeznek interlace problémája is van a képeken, több helyen is. Hát nem néz ki jól a dolog. Egyáltalán nem tartalmazza a dalszövegeket, nincs csak Dolby Digital alternatíva a DVD videó részén. Az extrák elérhetőek a DVD audio lejátszón, viszont a DVD videó Dolby 5.1-es keverése nem. Így viszont, ha csak ez az erősítőm lenne, nem tudtam volna meghallgatni ezt a lemezt 5.1-ben. Pontosabban csak úgy, hogy a Setup menüjében át kell állítani a DVD Video Only módra. És akkor újra beolvassa a lemezt, és a DVD Video menürendszer jön be, ami ebben az esetben teljesen megegyezik az audio részével. A Queen lemez ezek közül szerintem a legigényesebben megcsinált. Ez ugyan nem indul el automatikusan a lejátszással, de egy olyan menübe érkezik, ahol a DVD audio és a DVD video hangsávok is elérhetőek, és választható bármelyik közülük. A DTS hang is 96 kHz 24 bites, és nagyon jól szól. A dalszöveg követi a zenét a DVD videó hangsávok esetében. A dalcímek pedig mindkettő esetben. Minden elérhető a DVD audio részmenüjéből, teljes átjárást biztosít a videó és az audio rész között. Míg az audio rész a képeket engedi nézegetni a zene közben, a DVD videó rész csak a dalszövegek állóképeit mutatja a lejátszás közben. A Yes Magnification lemezen is 96 kHz 24 bites a hang. Automatikusan az indul el beolvasás után, és az 5.1-en kívül tartalmaz sztereó keverést is a DVD audio rész. Váltáskor a zeneszám újraindul. A dalszöveg nem követi a zenét, a dalcím viszont változik a számokkal, valamint a DVD videó részen nincs DTS rajta, csak Dolby Digital. Az extrák elérhetőek a DVD audio lejátszón, viszont a DVD videó Dolby 5.1-es keverése nem. Videó módban viszont a dalszövegek nem érhetőek el. Illetve csak a lejátszástól függetlenül, tehát külön állóképekként lehet a dalszövegeket megnézni. De kapott egy 48 kHz 16 bites PCM hangot is a videó módban. A legtöbb DVD audio lemez DVD videó kompatibilis,
De abban az esetben, ha a lejátszó csak DVD videó, az Audio TS mappában lévő MLP PPCM hangot nem tudja majd lejátszani, nem is fogja megmutatni a menüben sem, hogy a lemez tartalmaz ilyet, mert a DVD videó résznek saját menüje van. A DVD Audio kompatibilis lejátszók a DVD Audio mappában lévő menüt jelenítik meg, de van átjárás, jó esetben, a Video TS mappába, például az extrák miatt, de a teljes átjárás nem feltétlenül biztosított. Míg az Audio mappában a képek teljesen függetlenek a hangtól, vagyis a hang lejátszása közben szabadon mászkálhatunk az oldalak között, a DVD videó részen a kép ugyanúgy állókép, de csak a hanggal együtt változhat, vagyis például a dalszöveg követheti a zenét. A Queen lemezen ez nagyon jól látható, csak a zenéjét némítanom kell a jogdíjak miatt. A DVD videó részen a hang lehet bármely DVD kompatibilis, szokásos hang, Dolby Digital, DTS, stb. De jobb esetben, mint a Queen lemezen, van DTS 5.1-es, 96 kHz 24 bites hang. Nagyon jól szól, de sokszor csak egy sima Dolby Digital hang van mellé, hogy azért kompatibilis legyen. A DVD Audio készítéséhez külön szoftver kellett. A leginkább elterjedt DVD authoring szoftverek nem tudtak DVD audio lemezt készíteni. A DVD audio megjelenése egy évvel azért lett eltolva, hogy jobb másolásvédelmet kaphasson a DVD CSS helyett, amit addigra már feltörtek. Ezért a 4C Entity nevű cég CPPM Content Protection for Pre-Recorded Media másolásvédelmét használták. Ez kb. Ugyanaz, mint az SD kártyák CPRM másolásvédelme, némi változtatással. Nagyjából 2000 album lehet kiadva a formátumon. Nagyon úgy néz ki, hogy a DVD audio lemezeknek vége. Évek óta nem jelent meg semmi a formátumon. 2007-ben volt az utolsó megjelenés. És mégsem! Miközben kutattam ehhez a videóhoz, találtam egy kiadót és egy együttest, akik bizony a kivételt képezik. Ez a Jabe, és ez a két lemez 2012-es és 2018-as kiadványok. És vannak nekik további albumok is ezen a formátumon, azóta is jelenik meg. Többszörösen kivételek, nem csak azért, mert életben tartják a DVD audiót, de ráadásul kétoldalas lemezek. Az egyik oldal DVD audio, a másik oldal DVD videó. Így az audio részen 5.1-es és stereo MLP PPCM hang van, a DVD videó részen DTS 5.1. A Flow album a szokott DVD audiótokban van, és ebben észrevettem egy hibát is, az audio részen a hangválasztó menü kiáll a lemezből a Panasonic lejátszón, viszont a Sony némi gondolkodás után visszaugrik a főmenübe. Az Update albumhoz két lemezt kapunk, az egyik lemez egyik oldala DVD audio, a másik oldal DVD videó. Na és ezeken meg tudom mutatni, hogy ilyenkor csak Audio TS mappa van a lemezen. Ezért ez az oldal nem is kompatibilis a sima DVD lejátszókkal. Van egy második DVD videólemez, amin koncertfilm van. Nagyon jól és igényesen megcsinált kiadványok. Hogy visszakanyarodjunk a videó elejéhez egy kicsit. Mennyire volt formátumháború az SA CD-vel? Az igaz, hogy akkortájt vagy egyiket, vagy másikat támogatta egy cég, de leginkább egyiket sem. Vagy ha mégis, akkor csak a legdrágább lejátszók esetében. Végül az SA CD talán jobban elterjedt a Sony miatt, és mert a PlayStation 3 is le tudta játszani a lemezeket. Hangminőségben pedig lehet vitatkozni, hogy melyik a jobb, szolgáltatásokban a DVD audio többet tudott adni a felhasználónak. Az SA CD DSD-je viszont könnyebben skálázható, stúdió kompatibilis. Minden esetre még van új SA CD megjelenés, de DVD audio már nem igen, de lehetnek még más kivételek is a bemutatott mellett. Köszönöm, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel, lájkoljatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!